Amikor azt a kifejezést használjuk, hogy számítógépes vírus, akkor a köznyelven egy sokkal általánosabb kifejezésként kezeljük ezt, amit azért a kiberbiztonságban jártasak azért sokkal több kategóriára bontanának még. De a lényeg egyezik. Olyan kártékony szoftverek, amik a felhasználó explicit beleegyezése nélkül kerülnek fel az adott számítógépre, és vagy közvetlenül kárt tesznek ebben a gépben, vagy hozzáférést biztosítanak egy távoli hackernek a számítógép adataihoz, vagy netalántán beszervezik az adott eszközt egy hatalmas bothálózatba. A vírusok a relatíve ártalmatlan vicceskedésektől kezdve terjedhetnek bankszámla lecsapoló tolvaj vírusokon át, akár olyan hacker eszközökig, amik konkrétan kormányzati eszközöket bénítanak meg. A mai videóban az Unibet támogatásával nézzük meg azokat a legendás vírusokat, amik vagy azért maradtak nagyon ismertek, mert olyan popkulturális jelentésük volt, vagy akkora kárt okoztak. Sziasztok, én Dani vagyok, vágjunk is bele! És hogyha te amúgy bármilyen szinten már előre rettegnél az ilyen számítógépes vírusoktól, akkor a mai videó szponzora a Surfshark pont segíthet egy kicsit ezt a szorongásodat oldani. A Surfshark ugyanis azon túl, hogy VPN-ként segít titkosítani a hozzáférésedet az internethez, a Surfshark One Premium csomagon belül még kifejezetten antivírus eszközökkel is védi a gépedet. A Surfshark antivírus például mondom konkrétan egy ilyen tűzfalszerű megoldással segít megállítani az ilyen vírusokat, hogy kárt tegyenek a gépedbe, lehetőleg még azelőtt, hogy letöltenéd őket, de természetesen VPN-ként élvezheted a Surfshark további előnyeit, például, hogy hozzáférsz a streaming szolgáltatók teljes adatbázisához, vagy olcsóbb hotelszobákat és repjegyeket vásárolhatsz a helyadataid elrejtésével. Ráadásul a Surfshark előfizetésedet szinte bármilyen eszközre feltelepítheted, és egyetlen jelszóval több különböző eszközre is, úgyhogy akár az egész családot védheted egyetlen előfizetéssel. De ami még jobb, hogy most a Buki Dani kóddal 4 ingyen hónapot kaphatsz a regisztrálásnál, bátran ajánlom, hogy tegyetek próbát vele ti is, a linket megtaláljátok a leírásban. Anna Kurnikova neve azt hiszem egészen mást jelent a sportrajongóknak és mást a tech iránt érdeklődőknek. Nyilván azon túl, hogy a 90-es években tenisztehetség volt, modellkedett, egy legendás számítógépes vírus is az ő nevét viseli. Ennek a lényege annyi volt, hogy kaptál egy e-mailt, aminek a tárgya annyi volt, hogy tessék, itt van, és aztán egy ilyen mosolygó smiley, és a levél csatolmánya pedig egyetlen kép volt, annakurnikova.jpg. Nyilván a csinos tenisz tehetség nevét felismerte az ártatlan internet rajongó, és gyorsan kattintott, hogy megnézze ezt a képet, hiszen egy modellről milyen képet tartalmazhat ez az e-mail, és nyilván nem vette észre, hogy a .jpeg után ott van még a .vbs is, ugyanis ez nem egy kép volt, hanem egy vírus. A .vbs fájl igazából semmi egyebet nem csinált, csak miután letöltötted a gépedre, gyorsan tovább küldte magát minden címzettednek a listában, és ők is megnyitották, és ők is tovább küldték. És szerencsére tényleg amúgy nem tett kárt semmit a gépedbe, tehát semmi egyéb funkciója nem volt, csak az, hogy öncélúan terjedjen. A programot egy holland egyetemista, Jan de Wit fejlesztette, ráadásul nem is teljesen önállóan, hanem eleve egy ilyen víruskészítő toolkit segítségével. Ahogy a vírus eljutott az Egyesült Államokba is, az FBI hamar hatalmas nyomozásba kezdett, hogy honnan jöhetett ez a brutális képprogram. Szerencsére mindenre fény derült, amikor 3 nappal később de Wit feladta magát a holland rendőrségen. Az FBI komoly büntetést követelt a srácra, hiszen számításaik szerint akár $160,000 is lehetett az a kár, amit a Kurnikova vírus okozott. Ugye nyilván mondom, tehát ez a vírus nem okozott közvetlen kárt a gépben, viszont az e-mail túlterheltség miatt le kellett állítani szervereket, plusz ugye nem tudhatták, hogy okoz-e kárt, szóval elővigyázatosságból is leállítottak szervereket, ez pedig ugye leállást eredményez, takarítás, stb. Így jött ki ez a $160,000 összeg. A helyi bíró viszont figyelembe vette azt, hogy Davidnek nem volt semmi gonosz szándéka vele, konkrétan nem volt beleprogramozva a vírusba semmi kártevő szándék, úgyhogy ezért végül 150 óra közmunkára ítélték, sem letöltendőt, sem pénzbüntetést nem kapott. A Zeus vírus, vagyis szóval itt jön képbe az, hogy a vírust nem lehet úgy átfogóan használni ezekre a programokra, hogyha úgy alaposan akarunk beszélni róla, hiszen mint definíció a vírus egy olyan kártékony program, ami képes megfertőzni, tehát hozzáférni, feltelepülni egy célszámítógépre, és utána sokszorosítani magát, és elküldeni még több gépre, mint egy vírus ugye a biológiában. Na most ehhez képest a Zeus nem egy vírus,
hanem inkább azt mondanám, hogy egy ilyen trójai program, ugye a trójai faló sztoriát ismerjük, tehát ami valamilyen úton, módon lekerül a gépedre, mondjuk valami spam üzenetbe rejtett letöltőlinkkel, vagy valami más letöltött szoftver mellé így hozzá csomagolva, elbújva, és amikor már rajta van a gépeden, akkor gyakorlatilag nem dolgozik ő effektíve azon, hogy sokszorosítsa magát és tovább küldje magát, hanem szimplán egy kiskaput biztosít valamilyen hackernek, hogy hozzáférjen a te adataidhoz. A Zeus egész konkrétan a legkényesebb banki belépési adatokhoz. Egy olyan megoldást tartalmaz, ami valamilyen módon érzékeli, hogyha te épp egy netbank belépési felületén vagy, és gyorsan bekapcsol egy keyloggert, vagyis egy olyan programot, ami érzékel minden billentyű leütést, így gyakorlatilag le tudja másolni a belépési nevedet és a jelszavadat. Nyilván 2010-ben vagyunk, amikor még a mindenféle kétfaktoros azonosítások és egyebek nem voltak annyira elterjedtek, és a netbank belépés tényleg egy felhasználó név és egy jelszó volt, és utána utalhattál bármennyit. Szóval a Zeus elképesztő károkat tudott okozni. Nincs pontos számunk arról, hogy amúgy ténylegesen mekkora kárt okozott. Tudunk egy olyan esetről, ahol egy 100 főből álló bűnbanda közel 70 millió dollárt nyújt le a Zeus segítségével. És még nagyobb károk akkor kezdtek el keletkezni, amikor a Zeus alkotója 2010-ben bejelentette, hogy visszavonul, és a vírus teljes forráskódját feltöltötte az internetre. Ennek köszönhetően rengeteg lelkes hacker félt hozzá ehhez a nagyon veszélyes eszközhöz, és készíthette el a saját klónjait belőle. Azóta amúgy egy embert egy másik üggyel kapcsolatban, Hamza Belanjot letartóztatták, és kiderült, hogy lehet, hogy ő volt ez az eredeti alkotó, de mondom, igazából ezen a ponton az eredeti alkotó letartóztatása már szinte mindegy, hiszen a forráskód fenn van az interneten, és igazából klónok azóta is készülnek belőle. A Sasser megint csak egy nagyon érdekesen problémás vírus volt, és megint megállítom magam. A Sasser sem vírus volt, a Sasser inkább az úgynevezett féreg kategóriába tartozik. A féreg az valamilyen rendszer szintű sebezhetőséget használ ki arra, hogy egy rejtett kiskapunát a számítógépbe jusson. Értitek a különbséget a trójaiak és a férgek között? Tehát a trójaiak a te pszichológiádat használják ki arra, hogy valahogy a számítógépbe jussanak egy valamilyen általad is kívánatosnak tartott letöltés mellett, a férgek pedig teljesen a tudtodon kívül egy sebezhetőségen kerül jutnak be a gépedbe. Na most, ezek csak bejutási módok, és minden ilyen program tartalmaz valamilyen csomagot, amit magával visz, amit majd csinálni akar. Tehát ugye a Zeus bejutott a gépedre egy ilyen letöltőlinken keresztül, és utána ott volt a csomag, ami kiolvasta a netbank belépési adataidat. Na most, a Sasser egy féreg volt, ami egy Microsoft sebezhetőséget használt ki, az LSASS rendszert, ezért hívják amúgy Sassernek, viszont nem volt semmi csomagja. Tehát ő nem akart semmi kárt okozni, ez tényleg csak valaki lefejlesztett egy ilyen belépési módszert és elterjesztette az interneten, de nem volt semmi ötlete, hogy mit csináljon vele. A probléma viszont az volt, hogy az a sebezhetőség, amit kihasznált, az korruptát tett egy olyan központi védelmi rendszert a Windowsban, ami miatt a Microsoft rendszerek összeomlottak, hogyha ezen a módon bejutott ez a Sasser a gépbe. Tehát annak ellenére, hogy nem akart semmi kárt tenni a rendszerben, borzasztó károkat csinált, hiszen onnantól kezdve, hogy megfertőzött egy gépet, az egyfolytában újra akart indulni, és teljesen összedőltek hatalmas rendszerek is. Így például a legnagyobb nemzetközi francia hírügynökség, az Agence France Presse, az amerikai Delta Airlines, a finn Sampo Bank is órákra leállt, de a legdurvább az volt, hogy a Lundi kórház röntgengépeit is megfertőzte ez a vírus, és konkrétan sürgősségi helikopterrel kellett átszállítani a sürgősségi röntgenre várókat másik kórházakba. Az elkövető itt is egy fiatal iskolás, a 18 éves német Sven Jasan volt. Azért tegyük hozzá, hogy itt azért a károk már sokkal jelentősebbek voltak, tehát a rengeteg leálló szerver miatt milliárd dolláros károk keletkeztek, ám mivel Sven még kiskorú volt a féreg írásakor és csupán a 18. születésnapjának reggelén engedte ki a szabadba, a német bíróság kiskorúként foglalkozott az ügyével. Egy évvel a féreg elindulása után 21 hónap felfüggesztett börtönbüntetést kapott. Az elmúlt években
2022-ben az egyik legnagyobb ilyen kibertámadási hullám, ami szerintem nagyon sokak fejében megmaradt, és nagyon sokat tett ahhoz, hogy ma sokkal komolyabban kezeljük a kiberbiztonságot, mint előtte, az a WannaCry vírus volt. Ennek a neve nagyjából annyit tesz, hogy sírni is szeretnél, de talán pontosabb úgy fordítanunk, hogyha így az eredeti kontextusnak a hangsúlyozását is hozzáteszünk, hogy na mi van, sírni fogsz? A WannaCry már egy komplex féreg, ami azon túl, hogy tartalmaz megoldást arra, hogy bejusson a célszámítógépekbe, már egy kifejezetten kártékony csomagot is visz magával. Ennek lényege, hogy mindenféle titkosítással letiltja a számítógépen lévő fájlokhoz való hozzáférést, és egy üzenetben arra figyelmeztet, hogy amennyiben a felhasználó nem utal megfelelő összegű bitcoint erre meg erre a számlára, nem férhet soha hozzá a fájljaihoz. Nem nehéz elképzelni, hogy ez mekkora problémákat tud okozni egy valamilyen kritikus központi szerveren, de az átlag felhasználó számára is. Nyilván eleinte sokan voltak, akik inkább kifizették ezt a $300, majd később $600 váltságdíjat, mert tényleg annyira fontosak voltak nekik a fájljaik, hogy muszáj volt hozzáférniük, de nyilván amint felbukkant a vírus, azonnal elkezdtek dolgozni azon, hogy hogyan lehetne leállítani, és hogyan lehetne fizetés nélkül mégis feloldani a számítógépeket. Egy kiberbiztonsági szakértő, egy bizonyos Mark Hutchins fedezte fel a vírusban, hogy amikor aktiválja magát egy számítógépen, ellenőriz egy domaint, hogy ez aktíve, és hogyha nem aktív, akkor lép működésbe. Úgyhogy ő gyorsan fogta, regisztrálta ezt a domaint, és gyakorlatilag ezzel az egy egyszerű lépéssel sikerült megállítani a vírus terjedését 3 órán belül. Igen, a WannaCry támadás konkrétan 3 órán keresztül tartott, viszont ebben a 3 órában is megfertőzött 300 000 PC-t, amiknek aztán a helyreállítása még elég sok időt vett igénybe. Még nagyobb lett a botrány, amikor kiderült, hogy az a rendszer szintű sebezhetőség, amit ez a féreg kihasznált, hogy eljusson a célszámítógépekhez, azt konkrétan az Amerikai Egyesült Államok Nemzetbiztonsági Ügynöksége, azaz az NSA találta ki, és használta arra, hogy az ő saját kémprogramjaikat eljuttassák a számítógépekhez. Magyarán érted, hogy mi történt? Tehát az NSA észrevett egy nagyon súlyos sebezhetőséget a Microsoft Windows operációs rendszerekben, és ahelyett, hogy szólt volna a Microsoftnak, hogy tömjék be ezt a rést, mert amúgy elég veszélyes, inkább felhasználták a saját céljaikra, és hát hogy is mondjam, érdekeltek voltak abban, hogy erre a sebezhetőségre ne derüljön fény. Aztán ez a sebezhetőség kiszivárgott, és valaki egy nagyon, de nagyon kártékony vírust írt vele. A Microsoft persze, amint kiderült ez a sebezhetőség, nagyon gyorsan javították, és több vírus már nem tudta ezt kihasználni, viszont csak akkor, hogyha te telepítetted ezt a biztonsági frissítést. Nagyon hamar kiderült, hogy a megfertőzött számítógépek többsége már évek óta nem volt frissítve semmilyen szinten, vagy konkrétan olyan régi operációs rendszerverziókat használt, amik már nincsenek is támogatva a Microsoft által. Ez volt szerintem az egyik nagy eset, így relatíve a közelmúltban, tehát 2017-ről beszélünk, amikor az ilyen rendszeres, havi biztonsági frissítések úgy eljutottak a köztudatba, és az emberek tudják, hogy igen, a biztonsági frissítéseket mindig azonnal kell telepítened, hogyha szeretnél elkerülni egy újabb ilyen WannaCry helyzetet. De maradt még egy kérdés. Ki volt ezért az egészért a felelős? Ki volt az, akihez ezek a pénzek mentek? Nyilván adná magát, hogy hát nyilván meg van adva egy számla, tehát hogy így nem lehet visszakövetni, hogy kihez vándoroltak ezek a pénzek. Nos, ugye a Bitcoin elve arra az elvre, egy olyan decentralizált, követhetetlen elvre épül, ami a pénz szabad mozgását lehetővé teszi, így soha nem derült ki, hogy kihez jutottak el, és ezen az úton nem lehetett elindulni. Az FBI kiberbiztonsági szakértői elkezdték nyomozni a program nyelvezetét, hát ha ebből találnak nyomokra. Az kiderült a zsaroló üzenetnek az ilyen nyelvészeti elemzéséből, hogy az annak írója valószínűleg jól beszélhetett kínaiul és más ázsiai nyelveken, és csak emellett tudott angolul, tehát ebben már szinte biztosak voltak, hogy valahol Ázsiában kell keresni az elkövetőt. Az is kiderült, bizonyos a kódnyelvbe elrejtett karakterekből, hogy a fejlesztő számítógépére telepítve kellett, hogy legyen a hangul nyelvcsomag, ami ugye a koreai írásjeleket tartalmazza, valamint az is, hogy a készítő számítógépén az ID-zóna UTC+9 volt, ami megint csak Koreára mutat. Felmerült egy olyan elmélet, hogy mi van, hogyha ez az észak-koreaiaknak valami kémprogramja volt, amivel mellesleg pénzt is akartak csinálni, de ez nagyon sokáig csak összeesküvés elmélet volt, és a nyomozás itt ezen a ponton teljesen elakadt. Egészen 2018-ig, amikor is az Egyesült Államokban megvádoltak egy bizonyos Park Chin-hyukot, hogy ő felelős a 2014-es nagy Sony feltörésért.
És a vádpontok között úgy mellesleg fogalmazták meg, hogy őt tartják felelősnek a WannaCry vírus kifejlesztéséért és terjesztéséért is. Nyilván Park Chin-wookot azóta sem sikerült elfogni, és azóta is szerepel az FBI Most Wanted top körözési listáján, Észak-Korea pedig egész egyszerűen még a létezését is tagadja. Az első helyre azért a MyDoom vírust raktam, mert mind a mai napig ez vezeti a listát a leggyorsabban terjedő vírusok, a legtöbb gépet megfertőző vírusok, és nyilván a legnagyobb anyagi kárt okozó vírusok között is. 2004. januárjának végén egy nagyon furcsa e-mail kezdett el terjedni az interneten egyik reggel. Ez az e-mail olyan volt, mintha egy ilyen e-mail teszt szerver meghibásodott volna. Mint hogyha kaptál volna egy ilyen tesztlevelet, amit csak azért dob vissza a rendszer, mert rossz címre küldted, vagy valami hasonló. Teljesen összekuszálódott betűk, random error üzenetek, stb. Nagyon könnyű lett volna figyelmen kívül hagyni, és valószínűleg sokan figyelmen kívül is hagyták volna, de tartalmazott egy csatolmányt. Azt érezted, hogy most neked ez a felelősséget, hogy valahogy ezt az e-mail szerver dolgot így kiderítsd, hogy mi van, vagy miért kaptad ezt egyáltalán, és bizony a csatolmány egy vírus volt. Ez a vírus nyilván először is fogta magát, tovább küldte magát minden címzettednek, bizonyos kivételekkel, és aztán beágyazta magát a gépedre, és gyakorlatilag hozzáadta a gépedet egy hatalmas bothálózathoz, ami szépen türelmesen várta, hogy majd egyszer valamikor részt vegyen egy DDoS, vagyis túlterheléses lekérdezős támadásban. Érdekes, hogy a féreg írói külön odafigyeltek arra, hogy maga a vírus ne terjedhessen tovább olyan helyekre, ahol könnyen megfejthetnék a működését és megállíthatnák. Így például szándékosan nem küldte magát tovább olyan e-mail címekre, amik informatikában élen járó egyetemekhez tartoztak, vagy épp nagy szoftverfejlesztőkhöz. Január 26-án, amikor az e-mail útjára indult, egyes becslések szerint nap közepére az egész világ internet sebességét 10%-kal lassította ennek az e-mailnek a terjedése, és minden 10. e-mail a MyDoom vírust tartalmazta. Képzelhetitek, mennyire félelmetesnek tűnt akkor az a lehetőség, hogy ez még csak épp hogy a terjedése. Itt még semmi kártékony dolgot nem csinált, csak terjedt. Hogy mi lesz akkor, hogyha majd aktiválják és tényleg túlterheléses támadásokra fogják használni. Persze, szerencsére azt is pontosan lehetett tudni, hogy kik ellen indul majd ez a támadás. Talán, hogyha a szoftverfejlesztésben, meg az informatika történetben nem vagytok annyira jártasak, akkor nem mond olyan sokat az SCO nevű tech cég neve, viszont akkoriban, amikor ez a vírus terjedt, akkor bizony méltán pályázhattak a leggyűlöltebb tech cég címére. Az SEO vezetősége ugyanis rájött, hogy mindenféle jogfolytonosságok miatt birtokukban van egy csomó olyan szoftvernek a licencdíja, amivel nagyon sok pénzt kereshetnek, és ilyen milliárd dolláros összegeket kereshetnének, mert annyian használják ezeket a szoftvereket, vagy ezekre a szoftverek kódjaira épülő más szoftvereket, úgyhogy kitalálták, hogy elkezdték behajtani őket. Ez így ennyiben nem tűnik olyan problémásnak, amíg nem tudod, hogy konkrétan kiken és mit akartak behajtani. Az volt ugyanis az érvelésük, hogy ők a tulajdonosai az Unix kódnak, amire ugye a Linux is épül. Na most a Linux az pedig egy ilyen mencsvára volt azoknak a szoftverfejlesztőknek, akik a szabad, ingyenes és nyílt forráskódú dolgokban hisznek, tehát hirtelen a Linuxért pénzt elkérni milliárd dollárokat, hogy egy random cég, akik amúgy konkrétan nem fejlesztették az Unixot, csak megvették azokat a cégeket, akik annó az Unixot fejlesztették. Na most értitek, hogy ez a Linux használó szoftverfejlesztő körökben ez nagyon nagy ellenérzést váltott ki, és nyilván ezek az emberek értenek a hackeléshez is. Tehát a szakmában járatosak számára így egyáltalán nem volt meglepő, hogy pont az SEO célozta ez a vírus, sőt, hát még egy kicsit még örültek is neki. De azért az is hozzátartozik a sztorihoz, hogy amúgy ezt a támadást nem tudta végrehajtani, hiszen volt egy ilyen ketyegő bomba időzítő ebben a vírusban, ami csak az indulása után napokkal később indította volna el a támadást. Eddigre nyilván sikerült feloldani ezt a támadást, és sikerült leválasztani a bothálózatról a gépeket, úgyhogy ez a DDoS ez sosem történt meg végül. Hogy honnan jött, és ki készítette a MyDoom-ot, azt amúgy mind a mai napig egyáltalán nem tudjuk. Több különböző verziója indult el a MyDoom-nak, több különböző levél folyammal, és minden jel arra mutat, hogy valahonnan Oroszországból indult ez az egész.
Annyi viszont bizonyos, hogy annak ellenére, hogy mondjuk a MyDoom központi támadását sikerült megállítani, ettől függetlenül pusztán a tény, hogy a MyDoom beépült a rendszerbe, hagyott maga mögött egy olyan kiskaput, amit más vírusok, a MyDoom kódjára épülő klónok ki tudtak használni, és később a következő hónapokban még nagy támadásokat intéztek velük. Egy alkalommal konkrétan a teljes Google keresőmotor leállt egy egész napra. A becslések szerint a MyDoom akár 50 millió számítógépet is megfertőzhetett pályafutása során, és még a visszafogott becslések is valahol ilyen 30 és 40 milliárd dollár közé teszik a kárt, tehát hogy 14 000 milliárd forintnyi kárt okozott csak ez a MyDoom vírus és a különböző klónjaik. És tegyük hozzá, hogy azok a gépek, amik ezek valaha meglettek fertőzve a MyDoommal, még mindig tartalmazzák ezt a sebezhetőséget, és még mindig bármikor visszaélhet valaki egy MyDoom-szerű vírussal. Szóval összességében igazából az az igazán ijesztő ezekben a történetekben, hogy mennyire könnyű összerakni egy vírust, akár csak egy fiatal iskolás egyetemista fejjel is, ami ekkora szinten el tud terjedni a világon, és hogy a mindenféle országok titkosszolgálatainak vajon milyen szerepe lehetett ezekben a támadásokban, hogyha tudjuk, hogy felfedezik ezeket a sebezhetőséget, és tudjuk, hogy kihasználják ezt a saját kémprogramjaik telepítésére. És még egyszer megemlíteném itt a végén, hogyha ti is szeretnétek védeni magatokat az ilyen jellegű támadásoktól, akkor tényleg érdemes kipróbálnotok a Surfsharkot, a leírásba rakott linken telepítetitek ezt az antivírus szolgáltatásokat, és mondom, most 4 ingyen hónapot is kaptok. Titeket fertőzött már meg vírus? Mi volt a következménye? Beszélgessünk róla a kommentekben, vagy a Discord szerveren, ez linket találtuk a leírásban. Na azért is érdemes ide jönni, mert így a streamekről biztos nem maradtok le, ami majdnem minden hétköznap szokott menni a Twitchen. Mint mindig most is segít, hogyha lájkoltok, kommenteltek, feliratkoztok és követtek mindenféle helyen Twitchen, TikTokon, Instant Threads-en, stb. Várnak titeket legközelebb is. A csatorna támogatója az Unibet.